A pumi a közepesen hosszú szőrű kutyák közé tartozik. Egyik előnye, hogy nem hullik a szőre, s bár vitatott, hogy léteznek-e teljes mértékben hipoallergén fajták, mert hogy az egyéni érzékenység változó lehet az allergiások között is, de a pumi mindenképpen azon fajták közé tartozik, amelyek a tapasztalatok szerint nem okoznak allergiás reakciókat. Ráadásul szőrzete öntisztító tulajdonságokkal rendelkezik, ezért elég évente 2-3-szor fürdetni. Bundáját viszont ápolni kell, mert hajlamos a nemezesedésre. S ha időben nem fésülik ki a kócos fürtöket, azok összetapadhatnak, és vagy lesz egy loncsos pumink, vagy szakemberhez kell fordulni a probléma elhárítása érdekében. Normális tartás mellett azonban a pumi szőrzete nem igényel intenzív ápolást, és nem is kell feltétlenül kutyakozmetikushoz járni. A gazda néhány technikai alapművelet elsajátítása után még kiállításra is fel tudja készíteni a kutyáját. Igazából attól függ, hogy mi a cél. Ha csak az, hogy kezelhető legyen a kutya és együtt élhető, akkor azt gondolom, hogy nem feltétlenül szükséges szakember. Szerintem mindenki minimális kutyakozmetikai tudással egy ollóval rendbe tudja tartani a kedvencét. Körülbelül, ami nagyon fontos, az az, hogy 2 havonta azért legyen jól átkefélve a kutya szőre, mert ugye a pumiról azt kell tudni, hogy nem hullik ki a szőre, tehát sem az autó, sem a lakás nem lesz kutyaszőrrel tele, viszont ennek a hátulütője az, hogyha nincs belőle kikefélve, akkor tehát összetapad és kezelhetetlenné válik. Maga a nyírásnál ki hogy szereti, van, aki sűrűbben nyír keveset, ha többet nyírunk belőle, akkor én azt gondolom, hogy egy egyévi 3-szori nyírással karbantartható és együtt élhető a kutya. Sokan mondják, hogy a pumi szőre nyírás nem igényel, nem is a pumi szőre igényli a nyírást, és nem is a pumi, hanem szerintem a gazda, hogy kultúráltan nézzen ki a kutya. Pumi egy kicsit más, mint mondjuk egy uszkár vagy egy schnauzer, tehát itt nem tudjuk meghatározni azt, hogy melyik test részén hány centiméter szőrt hagyjunk, hanem például az én esetemben, aki ugye nem kutyakozmetikus vagyok, hanem tenyésztő, azt tudom, hogy milyen sziluettet és milyen formát szeretnék a végén látni, ami nyilván a legközelebb áll a standardhez. Megnézem a kutyát, az adottságait, hogy ehhez képest ő hol milyen, és ha kell, akkor az adott részen némelyik kutyánál többet, némelyiknél kevesebbet hagyok. Dior egy fiatal kankutya, aki jó testi adottságokkal rendelkezik, tehát szerintem így nagy szőrben is látszik, hogy egy kanos feje van, megfelelő hosszúságú nyaka van, rövid törzse és jó szögelései, az a testarányai rendben vannak, tehát hogy őt olyan nagyon elrontani szinte nem is lehet. Egyetlen sőt 2 dolog az, ami esetleg hibaként felróható, hogy kicsit szoros a farka, ugye ideális esetben a pumi farka körülbelül ilyen lenne, tehát hogy át lehessen látni alul. Neki a kívántnál egy kicsit szorosabb, illetőleg a füle lehetne egy kicsit magasabban törő. Ez még belefér, de ez nem az a szép, magasabban törő fül, de ezzel is, ahogy ez most kinéz, ezzel lényegesen lehet javítani azzal majd, hogyha nyírunk a szőréből. Kezdjük onnan, hogy ő nagyjából át van bontva, illetőleg meg lett tegnap fürdetve. Természetes módon száradt, ami azt jelenti, hogy nem hajszárítóval, hanem ki lett engedve az udvarba, és úgy száradt meg magától. Ezért mutatnám ezen a részen, hogy ideális esetben a pumiszőr, hogyha hagyjuk megszáradni, akkor ilyen egészen kis csigákban rendeződik. Vannak durvább fedőszőrök, és van a puhább ajszőrzet lent. Az ajszőrzet az feltekeredik a fedőszőrökre, és ettől lesz ilyen szép csigás szőr, ez a típusos pumiszőr, ami nem marad ilyen, hogyha átkefélem. Ez tükörkefének hívják. Ez lehet, ez a sima, van olyan, amelyiknek mind a 2 oldalán van, és még mozog is a kefe, és egy kicsit puhább, az is ideális. Jó esetben, hogyha a kutya ki van bontva, akkor egy ilyen kefével simán át lehet kefélni, illetőleg van az egy soros fésű, amivel még utána át lehet húzni.
Ha már meg van fürdetve, és nincs teljesen kibontva, akkor leszoktam nyírni a nagyját, utána átkefélem, kibontom, és azután fejezem be. A kefe, amivel ugye alapesetben teljesen átkeféljük a kutyának a szőrét, és minden egyes csomót egészen, tehát egy kutya akkor van jól kibontva, hogyha látjuk a bőrét, bárhol fogom széthúzni a szőrt, az látszik, hogy teljesen tőből ki van bontva. Ha túl rövid a sörtéje a kefének, az nem jó, mert nem fog leérni elég mélyre. Ha túl hosszú, az szintén nem jó, mert ez nem egy hosszú szőrű vagy annyira tömött szőrű kutya, tehát körülbelül szerintem ez a méret az, ami megfelelő. Ami még látszik egy pumin, hogy ha megnézzük, ugye az egész testét ez a fedőszőrzet, illetőleg az alatta lévő ajszőrzet fedi. Ez ideális esetben körülbelül 50-50%, de még ez sem biztos, hogy ki lehet jelenteni. Egyet függő, hogy mennyi az ajszőrzet. Nyilván nem jó, ha túl sok ez a puha ajszőrzet, mert akkor többet kell bontogatni, könnyebben összenemezesedik. A fedőszőrzet pedig az, amire fel tudnak ezek a puhább szőrök tekeredni, és ettől lesz szép csiges, tehát maga a fedőszőrzet az, aminek fénye van, amitől fényes lesz a kutya szőre. A testét végig ilyen szőr fedi, a fülén és a farkán láthatunk olyat, hogy kevesebb az ajszőrzet, és sokkal több a fedőszőr, tehát hogy itt zászlókat alkot. Sok az ajszőrzet, ahogy mondtam, akkor könnyebben beletapad mindenféle, ha kevesebb, akkor kevésbé, ha rövidebbre van nyírva, szintén kevésbé, ha hosszabbra van nyírva, akkor nyilván több mindent összeszed. Ez megint olyan, hogy kinek milyen az életstílusa és mire tartja a kutyát. Hogyha főleg családi kutya és sportosabbra, rövidebbre van nyírva, és sokat kirándulnak vele, akkor az úgy sokkal könnyebben kezelhető, akkor nem fogjuk meghagyni ugye ilyen hosszúra, mondjuk, mint egy kiállítási kutyánál a lábon lévő szőrzetet, mert hát akkor azért az tényleg nehezebben kezelhető. De például akik sportolnak a kutyával, mondjuk agility, ott az egész kutya teste teljesen rövidre le van nyírva azért, hogy még légellenállása legyen, és gyorsan tudja szaladni, semmi ne zavarja őt mondjuk egy ugrálás közben, meg a sebesség, maximális sebesség elérésében a pályán. Ideális esetben egy kutyát kiállítás előtt 2 héttel készítünk föl, pont azért, hogy legyen ideje visszagöndörödni és visszazsírosodni a szőrnek. De ha a kutya világos vagy fehér, akkor ezt nem tudjuk megtenni, mert akkor talán 4 nap van, amit be tud vállalni a kutya úgy, hogy a lakásban van, és nem fog megőrülni attól, hogy nem mozoghat szegény, tehát hogy 4 napnál tovább nem nagyon lehet húzni. A kiállításos kutyák esetében azt gondolom, hogy többször van kozmetikázva egy évben, viszont mindig jóval kevesebb mennyiségű szőr kerül nyírásra, tehát sokszor nyírunk keveset. Én azt gondolom, hogy a jó puminak nincs színe, hanem jó anatómiája és jó temperamentuma van, de nyilván ízlés kérdése, hogy kinek melyik szín az, ami tetszik, tehát például egy fehér kutya jó sötét, fekete pigmenttel, sötét szemekkel nagyon látványos tud lenni, de én azt gondolom, hogy ugyanilyen látványos és a számomra, a szívemhez közel álló az a sötét színű, leginkább fekete, vagy egészen mély sötét szürke pumi. De egy ezüst színű is szép tud lenni, ha jó formában van, tehát hogy igazából egyébként fehér, fekete, szürke és fakó színű kutya van. A szürke az lehet ilyen sötét szürke, és lehet egészen ezüst színű. Átkeféltük a kutyát kellő mértékben, és ezen túl vagyunk, akkor a következő lépés az, hogy fogjuk az ollót, és elkezdjük nyírni. Én minden egyes esetben először a kutyának a mellkas részén, tehát elől, illetőleg hátul a szügyénél a nyaka alatti vonalat és a
far vonalát szoktam nyírni. Itt mindkét esetben egyszerűen rövidre legyírjuk. Pumit soha nem nyírunk géppel. Egyrészt egy gép rövidebbre nyír, túl egyenletesre, már ha lehet ilyet mondani, másrészt pedig a tapasztalat az, hogy bár ez mindig vita tárgyát képezi, de én úgy vettem észre, hogy a géppel nyírt puminak utána puhul a szőre. Tehát nem marad meg az a szőrminőség, amiből kiindultunk. A fenék részen való rövidre nyírás után mindenképpen azért, hogy ez harmonikus legyen majd a későbbiekben oldalról, körülbelül egy pár centiméterig, tehát ezen a részen szintén viszonylag rövidebbre lenyírjuk azért, mert hogyha itt hosszúra hagyom a szőrt, itt lenyírom rövidre, az nem néz ki jól oldalról. Tehát körülbelül ez egy ekkora területen mindenképpen még rövidebbre nyírjuk. A kutyának a farok részénél célszerű megnézni azt, hogy hogyan állnak rajta a szőrök. Ugye ha azt szeretném, hogy rövid legyen a kutyám, és itt van egy-két tincs, ami mondjuk így fog állni, amikor a kutya felteszi a farkát, akkor az nyilván nem túl elegáns. Tehát általában azokat a szőröket, amik itt hátrafele hajlanának, vagy lefele lógnának, célszerű levágni a farok részén addig. Ő neki, mivel ahogy már az előbb mondtam, egy kicsit szorosabb farka van, és biztos, hogy egészen fönt lesz a hátán, ezért neki elég egy ekkora részt kinyírni, mert innentől már semmi nem fog visszahajlani. Aztán, ami még általában ilyen minimális dolog, de sokkal jobban mutat a kutya vele, főleg, hogyha nagy ívű farka van, akkor az, hogyha a faroknak a felső részén és körbe szintén rövidre le van nyírva a szőr. Ideális esetben a puminak a fej arányait nézzük, akkor körülbelül az arcóri része és az agykoponya része 1:1, és ideális esetben ez közel áll, ez a felső vonal egy egyeneshez, és nagyon minimális stoppja van. A stopp az az a rész, ami az orr és a fejtető közötti kis rész itt a két szemboltív között. Tehát ezt a vonalat mindenképpen ideális esetben egyenesnek szeretnénk látni. Így. Ami még fontos a puminál egyébként, hogy a puminak szemöldöke, szakálla és bajusza van, nyírás után is. Itt a fül tövénél lévő részeket rövidre nyírjuk mindkét oldalon, akkor kapunk két ilyen csapott vonalat. A puminak a két oldalt, a fej két oldalát pedig teljesen egyenesre nyírjuk, tehát hogyha most fölülről a végén ideális esetben megnézzük a kutya fejét, akkor egy téglalapot kell lássunk. Amikor megnyírtuk úgy körülbelülre egyenesen a két vonalat, illetőleg a fültövénél rövidre, akkor minden esetben a felső részen a fül belső illesztésétől, tehát ahol a fül normálisan állna, amikor a kutya fülel, a szemöldöknek a külső vonalába, ha teszem az ollót, akkor egy ilyen irányú minimális vágással vagy vonallal tudom még a fejet igazítani.
Aztán, hogy mennyire szeretném a kutyának a szemét látni, ez megint attól függ, hogy mennyit szeretnék csalni is. Tehát ha a kutyának szép sötét szeme van, és megfelelő mandulávágású, nem kerekedő, mint neki, akkor nem okoz problémát, hogyha a bíró látni is fogja a szemét. Hogyha ennek a kutyának a szeme egy kerekedő vagy világosabb színű lenne, az elvártnál világosabb, akkor nyilván ezen a részen több szőrt hagynék, hogy ne lehessen ezt annyira feltűnően látni. A fül megint egy olyan dolog, hogy ki milyenre nyírja. Lehetne nyírni a fül két oldalán mondjuk teljesen rövidre, és csak itt a végén hagynánk a hosszabb, egy-két hosszabb zászlós részt. Van olyan pumi, amelyiknek ez áll jól, ezt nem tudom máshogy megfogalmazni, van akinek az áll jól, és nyilván van egy ízlés is. Én jobban szeretem, hogyha a puminak látszik a füle, hisz a puminak a fej részében és egyáltalán a kutya megjelenésében nagyon fontos szerepe van a fülnek, eleve össze-vissza mozog, ide-figyel, odafigyel, tehát nagyon-nagyon megadja a kutyának a karakterét, ez egy nagyon fontos része. Én szeretem, hogyha a fül egy nagyobb dolog, ami látszik a kutyának a fején, és az, hogy mennyi szőrt hagyunk rajta, az, ahogy az elején is említettem, függ attól, hogy a természetes törés hol van. Ideális esetben ez 2/3-1/3, tehát alul látunk 2/3, fölül 1/3, de ez természetesen egyedektől függően változik. Na most egy olyan kutyának, aminek kicsit mélyebb füle van, és rövidebb szőrt hagyunk rajta, akkor kevésbé fogja lehúzni. Egy olyan kutyának, aminek magasabban törik a füle, azon pedig, ha több szőrt hagyunk, egyrészt az látványosabb, mutatósabb, másrészt pedig kicsit lejjebb húzza a fülét. Tehát, hogy ezekkel lehet játszani és csalni szintén. Tehát, ha megnézzük Diornak a fülét, akkor az körülbelül itt törik. Ekkora a kutyának a füle, idáig van benne fül, az összes többi szőr. Ez itt nincs csak szőr, és hogyha megnézzük, valahol itt törik. Tehát, hogy igazából maga ezek a testarányok, amikről beszéltünk, ezek mind a terrieres ségét adják a kutyának. Ettől lesz más, mint egy puli vagy egy mudi. Egy mudinak, hogyha ránézünk a fejére, akkor egy rókaszerű háromszögletű feje van, vagy inkább sakál. Hogyha megnézzük a pulit, akkor annak egy gömbölyű feje van, oldalról és szemből is, és hogyha megnézzünk egy pumit, akkor egy téglalap alakú, hosszúkás, elnyújtott feje van, lebicsakló fülekkel, ami pedig egy kicsit ilyen terrier jelleget sugároz a kutyának, és ettől lesz teljesen más, mint az összes többi, akár az egész egyes fajta csoportban juhászkutyák közül. Tehát, hogyha most megnézzük, azzal, hogy lenyírtam a szőrnek a mennyiségéből, lett Diornak füle. Ha nagyjából túl vagyunk a kutya fejének a nyírásán, akkor én nálam utána következik a nyak, a test, illetőleg a felső vonal, tehát jelen esetben, hogyha mondjuk szemben állok a kutyával, és megnézem, akkor azon a részen, ahol a kutya nyaka van, rögtön a fültövétől kezdve rövidre nyírom, és általában úgy a kutyának a lapockája, ugye ő neki itt található a marja, és ezen a részen a lapockája, akkor azon a részen, ahol a nyak van, viszonylag rövidebbre nyírjuk a szőrt. Amikor a kutyának a nyakát nyírom, illetőleg elkezdem, összenyírom az első rész ezzel a vonallal, akkor itt ugyanúgy, ahogy hátul mutattam, szintén körülbelül egy pár centi, viszonylag rövidebbre kell nyírni ahhoz, és utána hagyok szőrt, hogy harmonikusan nézzen ki.
Tehát ha jó a kutya, akkor szinte csak körbe kell nyírni, ha nem, akkor nyilván sokkal több mindent kell rajta korrigálni és javítani, ami esetlegesen nehezebb. De én azt gondolom, hogy egy jó tenyésztő, vagy egy tulajdonos, aki tudja, hogy mit szeretne látni, az meg fogja tudni ezt oldani. Tehát abban az esetben, hogyha a kutyának a szőre nem került megfelelő időközönként kibontásra, és mondjuk túlzottan összefilcesedik, abban az esetben van ez a filcbontó, ami szerintem nagyon jól használható. Ezzel áthúzva a kutya szőrét, ugye tulajdonképpen ilyen vékonyabb tincsekre vagy részekre fogja vágni a filcet, és ezek után a tükörkefével már elég könnyen kifésülhetővé válik a szőre. Kiskortól kezdve, ha folyamatosan felkerül a kutya az asztalra, akkor sokkal könnyebben együttműködő lesz végig a nyírás során. Persze figyeljünk rá, hogy negatív élmények ne érjék, hanem inkább pozitívak, lehet esetleg még etetni, jutalomfalatot adni neki az asztalon, hogy mindenképpen valami jó dologgal kösse össze, és vagy kap a végén mondjuk egy masszást. A lényeg az, hogy ha fiatalkorban hozzászoktatjuk, és ha még nem is nyírunk, csak csattogtatunk körülötte, illetőleg használjuk a kefét vagy fésült akkor is, ha még a kutya szőre ezt nem igényli, akkor felnőtt korára ehhez teljesen jól hozzá fog szokni, és nagyon könnyű dolgunk lesz a későbbiek folyamán. Amikor megnyírtuk a kutyának a két oldalát is, akkor jön a felső vonal, illetőleg az alsó vonal. Most ő neki egy kicsit olyan szempontból lesz nehezebb, hogy alul sincs túl sok szőr hagyva. Itt valószínűleg a kerti munkálatok és lukásások folyamán kicsit elkopott a kutya szőre, illetőleg ezen a részen most vagy a gazdi túlfésülte, vagy pedig ugye ő több kutyával lakik együtt, akik játék során általában itt fognak rá egymásra, és vagy ettől, ahogy a csomókat kiszedte, kicsit itt nem elég dús a kutyának a szőre. Én ezt egyébként már kikötés nélkül szoktam minden esetben minden kutyán megtenni. Rajta elkezdem így, és majd utána fogom kibújtatni. Először is, ha megnézzük a kutyának a felső vonalát, ugye ő neki itt most csalóka, mert olyan, mintha itt lenne egy hullám, de nem, tehát teljesen egyenes a háta, van egy kellően kiemelkedő marja és egy szép illesztésű nyaka. Igazából ezen a részen, a farok fölötti részen minden esetben rövidre nyírjuk a szőrt. Nyilván vannak olyan részek a kutyánál, például ez a nyaki rész, ahol sokkal gyorsabban és erősebben nő a szőr rövid idő alatt, és akkor vannak az érzékenyebb, kiállítás szempontjából érzékenyebb részek, például a láb része, hogyha ezt a szőrt most levágnánk rövidre, akkor nagyon-nagyon nehezen lehetne ezt így visszanöveszteni. Ami fontos még a nyírásnál, hogy nincsenek a pumi esetén gömbölyű vonalak, hanem mindig egyenes vonalakat nyírunk. Tehát a test téglalap alakú, az alsó és felső vonal is egy egyenes vonal, tehát semmilyen gömbölyű hullám, itt elől gömbölyű fenék, vagy mint az uszkároknál gömbölyű fejtető, tehát semmi se nem gömbölyű. Csak egyenes vonalakban gondolkozunk. Ami még hátra marad az, hogy a mancsokat körülnyírjuk, mert hogy a puminak macska mancsa van, ami azt jelenti, hogy egy zárt és viszonylag boltívezett mancsról beszélünk, és igazából ezen még a szőröket lenyírjuk, hogyha kozmetikai, vagy tisztasági, vagy hogy mondjam, tehát hogyha a havi párápolásról van szó, és nem csak kiállításra készül a kutya, abban az esetben egyébként célszerű a mancsok közötti szőrt is esetlegesen, ugye az is nagyon szőrös tud lenni egy mancs alulról,
innen a szőröket megfelelően kinyírni, hogy ne kerüljön bele toklász vagy bármiféle bógencs. Szerintem a 21. században az emberek nagy része már nem azért tart kutyát, hogy mondjuk munkakutyaként birkák mellett alkalmazza Pumi esetén, vagy házat őrizzen, hanem azért, mert családtagként együtt él az emberekkel. Ebben az esetben ahhoz, hogy be tudjuk engedni a lakásba, és a kutya együtt élhető legyen, és velünk együtt tudjon lenni a nappaliba, vagy akár a kanapén, ahhoz azt gondolom, hogy szükséges az, hogy megfelelően ápolt legyen, illetve magának a kutyának a közérzete az, hogy a szőre, a bőre szellőzni tudjon, hogy ellássa azt a funkciót a szőr, amire hivatott, hogy szigeteljen a hideg a meleg ellen, hogy megvédje a kutyát a különböző fizikai sérülésektől, mert azért igazából ez is benne van, illetőleg a napsugárzástól, tehát hogy ez legyen egy első védelmi vonal, ahhoz nyilván az sem jó, ha túl sokat van fürdetve a kutya, és túl sokat van ápolva, meg kell találni az arany középutat, azt gondolom. Végül is ő nem egy szobakutya, de az átlagos ápolás mindenképpen hozzátartozik ahhoz, hogy együtt élhető legyen, és a kutya közérzete jó legyen, és jó egészségnek örvendjen. A kutya esztétikai megjelenése a gazda igényességét tükrözi. Teljesen mindegy, hogy tenyésztésre szánja-e, vagy csupán társként tekint kedvencére. A Pumi pedig egy mindig tettrekész, jókedvű szeretett gombócként válaszol a gondoskodásra.